toxoplazmozis. Kismamáknak szól legfőképp most ez a videó. Itt mászkálj jobbra-balra, Cica, biztos láttad, és emiatt jutott eszembe, hogy én annó, igaz, hogy még amikor várados voltam, nem volt kis cicánk, de én nagyon féltem ettől a sztoritól. Ez tulajdonképpen egy olyan baktériumot jelent, amelyik a cicakakiában található. És úgy kerülhet be a te szervezetedbe, hogy te üríted az almát, és bármilyen véletlen úton, módon valahogy rákerül a kezedre az alomból egy darab, ami érintkezett a cicakakiával, még ha kezet is mosol, de nem feltétlenül olyan alaposan, és véletlenül rajta marad egy pici szennyeződés, és hogyha szádhoz, orrodhoz, szemedhez hozzányúlsz, akkor úgy tud ez a te szervezetedbe bekerülni. Ha kismama vagy, és akkor kapod el, az problémás. Nyilván, hogyha bármilyen gyanú is felmerül, akkor rögtön orvos. Viszont az a jó hír, hogyha ezen túl vagy, akkor a te testedben már olyan antitestek fognak termelődni, hogyha esetleg ne talán te még egyszer kapcsolatba kerülnél a várandóságot során ezzel a bacival, akkor te sokkal könnyebben le fogod tudni küzdeni, a tünetek is sokkal enyhébbek lesznek. Ha nincs cicád, és nem kerülsz cicával kapcsolatba, akkor semmi okod ettől tartani. Ha a várandóság előtt van már cicád, és te üríted az almát, akkor egyébként sanszos, hogy kapcsolatba kerültél már ezzel a bacival. Viszont, hogyha a várandóság előtt a te szervezetedben már megtalálhatóak a toxoplazma elleni antitestek, akkor ha még várandósan is esetleg újra bekerül a te szervezetedbe, akkor már sokkal enyhébbek lesznek a lefolyások. Tehát ezt úgy tudod elkerülni, hogyha várandós vagy, és van cicád, akkor ha van valaki, akit meg tudsz kérni, akkor legyen szíves, ő ürítse már ebben az időszakban a cicának az almát. Ha mégsem tudod ezt megtenni, akkor kérlek, vegyél fel egy gumikesztyűt, mert ez viszont nagyon fontos. Ha várandós vagy, és még nem kerültél kapcsolatba ezzel a bacival, akkor ezt el is kerüljük. 3 kötelező vérvétel van a várandóság alatt, és a legelső trimeszterben már ezt meg szokták nézni. Ott kijön, hogy van át szervezetedben már antitest, azaz te már régebben találkoztál vele, avagy sem. Ha nem, akkor a második, illetve a harmadik trimeszterben ezt ugyanúgy meg fogják nézni. Ezért is fontos ez. Szóval inkább előzd meg a bajt, vegyél fel kesztyűt, kérj meg valakit, vagy tényleg nagyon-nagyon-nagyon alaposan most kezed, akár ne csak az ujjaidat, hanem az egész kézfejedet mosd át jó alaposan, és utána még egy fertőtlenítős kézáttörlést is javaslok számodra. Szóval nem kell ettől parázni, ha megfelelően betartod az óvintézkedéseket, akkor szuper jól el tudod kerülni.